végighallgatni, hogy hol tart a Canon, illetve mi a jövő valamilyen szinten. Ez a Canon Expo elsősorban arról volt szó. Bocsánat, a mikroportot. Most pedig arról lesz szó, hogy ezeket a kamerákat, például a Canon IP kameráit, a Grundig IP kameráit, akár az Identivision IP kameráit, hogyan tudjuk rögzíteni. Ugye az egyik, amiben a piac darabszámban a legnagyobb része szerepel, azok a standalone rögzítők, itt is láthatjátok őket, volt szó róluk, szerintem elég alaposan ismeri mindenki őket. A másik lehetőség ugye az, amikor egy PC-re telepítünk egy szoftvert, és ennek segítségével rögzítjük a kamerák képeit. Dél-Afrikában találtam a legközelebben egy olyan gyártót, aki úgy gondolok, hogy üzletileg is, technikailag is abszolút megfelel a magyar piac elvárásainak, hova tovább a kis cég disztribúciós elképzeléseinek. Ezzel kapcsolatosan Mark Ross úr érkezett hozzánk, ő az európai képviseletnek az igazgatója, és fogadjátok szeretettel és hallgassuk meg az előadását. Thank you. Good day everybody, thanks very much for coming down to listen to me. I'll try not to take too long because I know we're holding you back from your lunch and it's a great lunch I have. Köszönöm, hogy még itt vagytok, és igyekszem rövid lenni, hogy ne kapcsolok fel az ebédig üteket. I'm guessing that it's not too often that you have somebody from South Africa, or I'm actually from a little country called Zimbabwe, come and talk to you. But I'm going to introduce you today to Cathexis, the company I've worked for 15 years. We've been around actually longer than Genetech, Milestone, C-Tech. A lot of the big guys, we've been in the industry longer than they have, but you probably haven't heard about it, so today I'm going to tell you all about it. Nagyon sok gyártónak a kameráit integráltuk a szoftverünkbe, de ő egyébként nem Dél-Afrikából érkezett. Yeah, so as I say, we've been the leading developer of surveillance technology for 20 years now. We are a South African-based company. We cut our teeth and learned what we learned in some of the biggest mining operations throughout southern and central Africa. And we now have a full European office that we started up about 8 years ago. But we do have a global footprint. We have offices in America and Australia, the UK obviously. We're now opening up the Middle East, which is an exciting area. Ugye vezető fejlesztői vagyunk a megfigyelési technológiával. 20 éve gyártják, illetve fejlesztik ezeket a szoftvereket. Dél-Afrikában a központjuk, ahogy elmondtam, 8 évvel ezelőtt nyitottak Európában, Angliában saját kirendeltséget, de a többi földrészen is ott hagyták a lábnyomukat, igyekeznek fedni a vertikális piacot, és gondoskodnak arról, hogy megtérüljön az ő termékükkel való beruházás. If you look at the vertical markets that we cover, there's very little areas that we're not involved with, and at the end of the day, recording video is recording video. You're putting it into a big box, storing it, and then giving it to somebody. So we do cover all the verticals. We've got a lot of experience in these verticals, and we can certainly share that experience with you. I'm sure you'll recognize most of those verticals there. Ugye nagyon kevés olyan piac van, ahol nem tudnak megfelelő megoldást adni. Itt látható, hogy oktatás, kiskereskedelem, ingatlanok, kereskedelmi ingatlanok, egészségügy, bányászat. Ugye Afrikában, Dél-Afrikában, Közép-Afrikában rengeteg bányászati referenciájuk van. Some of our customers, and some of these customers have been with us 15-20 years, as long as we've been going. And I think it shows that we've got a really good product to offer people. We give them a good return on investment, and there's some very good pedigree names there. So again, we may be not a very big brand, but there's some excellent customers that we have on the list. 15-20 éve vásárolóink az itt látható ügyfeleink, akiknél bizonyította, megtérült a mi termékünkbe való befektetés.
some of the bigger installations that we've done. Croke Park, it's the third or fourth largest stadium in the EU region. Stormont, it's the Houses of Parliament for Northern Ireland. Some of the biggest diamond mine, gold mine, and platinum mines in and around Africa. London Stock Exchange is a very good client of ours. They've been with us a long time. Just about to migrate from our historical analog solution. We're very happy with that, and now going towards an IP solution, and we're taking them on that trip. The largest distribution centre in Europe is the Cathexa system, and we're busy rolling out a series of petrol filling stations, unmanned petrol filling stations. It's a new trend in England where they have no personnel on the site. It's a big integration with analytics and all sorts of other devices, and that's going to be a nationwide rollout. Ugye jól látható, Európa harmadik legnagyobb stadionjában is ők vannak ott, az északír parlament, ugye aranybányák, a londoni értéktőzsde, illetve az Európa egyik legnagyobb elosztó logisztikai központja a Sainsbury-nél. Ugye ezek valamikor analógok voltak, aztán most már ugye állnak IP-re. Where do we fit the marketplace? Well, it's difficult in the small box area. We know the companies like Hikvision and some of those companies have that pretty well sewn up. But we still sell a lot of boxes in that area, particularly when people are looking to keep those boxes all connected together, get health statistics, be able to service those units remotely, get alarms from those units. So we do push down into that lower sector. But in the 16 to 150 and even the very big systems, we're very competent there, and we can take on any of the systems that Genetec, Milestone, or the likes would offer. We're very capable. Ugye az ilyen dobozolt megoldások piacán, tehát a 16 csatornás rendszereknél is úgymond lelátogatnak oda, tehát van 16 csatornás megoldásuk is, de jobbára inkább ez a 16-150 közötti kamera mennyiségű installációk azok, amiket támogat az ő szoftverük, de ott vannak természetesen a 150 fölötti kameraszámos piacon is, ahol már csak nagyon kevés játékosnak van megoldás, hogy itt említette a Milestone Geneteket. So although when we first started we were primarily an analog company, we have now moved into IP, where we've come off our hardware, which was a Unix box. It was all our software, all our hardware. We've now taken that software and we've created this new product called Cathexa Vision, and that's a VMS to be put onto anybody's PC. Valamikor ők is, hogy az analóg korban élve dobozolt terméket gyártottak, tulajdonképpen a PC-be integrálták beépítették azt a grabberkártyát, ami fogadta az analóg videójeleket. Most már sokkal inkább áttértek ők is az IP korszakba, ahol már szoftvert is adnak, de természetesen van hardware, beágyazott szoftver megoldás, illetve előre telepített szoftver megoldás. The benefit of that was when we came from analog to IP, we could actually learn from our analog and look at what other people were doing with IP and realize that everybody who's been told IP was simple. And it wasn't. There were a lot of challenges with IP. A lot of installers were very, very scared of IP. So when we developed Cathexa Vision, we were focusing not necessarily on the end user, because our system was already easy for them. We were also focusing on the installer to give him an easy product to work with. Az analóg rendszereknél viszonylag egyszerű megoldások voltak, azt könnyen tudták telepíteni a telepítők és a végfelhasználó is. Az IP-nél való áttérésnél azért nagyon sok kihívás volt, ahol ugye a végfelhasználó tulajdonképpen a végeredménnyel találkozik, az ő számára ez könnyű. Ők azon dolgoztak, hogy a telepítő számára is könnyű legyen az analógról való IP-re áttérés. So why Cathexas? We're positioned very well against the mainstream products. All the products that you normally hear of, we're very, very competitive with them. We're price competitive, we're technically competitive, we cover all the various markets that you want to get involved with. We've got a very responsive development team. You come to us with ideas, we like to hear those ideas, and we build that into our software. That's what makes our software better. We don't think of all the ideas,
It's you people at the front end, right at the sharp face. You tell us what ideas. So we like to take those ideas and make our software your software. Nagyon sok telepítőtől kértek kérdéseket, illetve kaptak tanácsokat, és ezeknek igyekeztek megfelelni a fejlesztések során. We also offer a world-class technical support. We've got some great guys. We're here to help you all the way through. As much help as you want, we'll give it to you. Megfelelő technikai támogatást adnak a kollégáik azoknak a telepítőknek, akik az ő szoftverüket választják. So what's in it for the integrator, for the installers? We offer an ability to use a cheaper server specification, so you don't have to use a very high-end server. Because it's our software and the way that we do some of these things, you have the ability to use a much lower spec and much cheaper server. Ilyen előnyöket adunk a telepítőknek. Az egyik például, hogy nem kötelező nagyon erős PC-ket vásárolni ehhez a szoftverhez, hanem egy lényegesen egyszerű PC-re is rátelepíthető, nem kell annyira egy erőművet építeni. We have a very high server throughput. Typically now we're getting 500-600 megabits a second through a very ordinary server. We're working with people like Fibernetics as well, where we're getting thousands of megabits per second through servers. So we can fit the full spectrum of your requirement. A sávszélesség, illetve a feldolgozási sebességben is nem igényelnek akkora sávszélességben menetet, és mégis fel tudják dolgozni a bejövőjelként. Very important for the installer. It's very simple to install. You can buy your PC, and within 5 minutes, your software is loaded onto your PC, and you're ready to set it up. A nagy előny az, hogy megveted a PC-t bárhol, ahol közel van a garancia esetleg, 5 perc alatt rá tudod telepíteni az új szoftverüket, és gyakorlatilag készen van a videórögzítő. Once you have the software installed, literally within minutes, because we have some wizards, little devices that help you set things up, you could have 50-60 cameras installed and recording the way that you want them within probably 10 minutes. So you can actually get into the site, do your configuration, you set up, and be off site very quickly. Nagyon gyorsan telepíthető a szoftverben levő ilyen kis algoritmusok segítségével, akár 50-60 kamera is 10-15 perc alatt. Because it's easy, and this is the key focus of this presentation, because it's easy, it's very easy to train your other engineers and to train the end user as well. Mivel nagyon egyszerű, ezért könnyen és gyorsan meg fogja érteni a szoftver működését a végfelhasználód is. Nem kell hosszú órákon keresztül magyarázni neki, hogy hogyan kell ezt csinálni. Very important, we support a wide range of cameras. We will take any camera and we will integrate that camera. We prefer to integrate it in the native protocol because that's how you get absolutely everything out of that camera. So like the Grundig cameras you've heard about today and the Canon cameras, they've got a lot of advanced features. We can actually use all those advanced features. But we also support ONVIF because there are cameras out there that come in all the time. It's difficult to keep up with the main protocol, so we do support ONVIF. 47 gyártónak a kameráit tudják támogatni, ugye itt is lehetett látni Grundig kamerákat, Canon kamerákat, Identivisions és ezeket mind integrálták a saját rendszerükbe, de ONVIF-en keresztül gyakorlatilag nyitott akár a felnőtt sorolt 47 gyártónak a kameráinak a fogadására is. We also integrate with a wide variety of third-party devices, access control, intruder, fire, fencing systems, time and attendance, any device that can communicate over Ethernet or serial, and you want to pull that together with your video, we can actually do that integration for you. IP vagy sorosporton kommunikáló bármely más rendszert is tudnak integrálni, beléptető rendszert, riasztó, tűzjelzőt, és ezeket már meg is oldották. Én ezzel most kaptam a héten egy írást, hogy a Rokonetnek a nagyközpontját, a Processot, azt integrálták az ő rendszerükben. As you heard today, there's these new 4K cameras coming along. We've been supporting 4K for quite a long time, so it's no problem for us. If you want to use these great new 4K cameras, we can give you the platform to do that. A 4K-s kamerákat is támogatják a megjelenésüktől kezdve, úgyhogy nem okoz nekik nehézséget a 4K-s kameráknak a rögzítése, visszajátszása sem.
Also, when you build your server, if you don't want to pay Bill Gates that 120, 130 euros, you'd rather go for Linux, you have the choice. You can use Windows or Linux. Ha nem akarjátok a Bill Gates urat támogatni, akkor nem kötelező Windows operációs rendszert használni a PC-n x 10.000 forintért, hanem Linux operációs rendszer alatt is tud futni a Cortex és Vision-nek a video management szoftver. What's in it for the end users? It's very cost effective. It's very, very simple to use. I've got a lot of customers, we've had to demonstrate that many times. It's scalable, you can add to it when you want to. It's very feature rich. There's minimal training required for the end user. You can take an end user within 10 minutes. They can be very capable on the system. It's very easy to maintain. That's important again from the installer side of things. And if the customer wants to, they can use their own servers. They can use their own building storage. So like the London Stock Exchange, they are providing us the storage. We're just providing the servers. A végfelhasználó számára milyen előnyei vannak a Cortex-es használatának? Egyrészt nagyon költséghatékony, másrészt, amiről már volt szó, ugye könnyű használni. Skálázható, ez alatt azt értjük, hogy ha neki 24 kamerára van szükség, akkor 24 kamerás rendszer megvehet, nem muszáj az 50 kamerásat venni. Ha 50 kamerásat szeretne, akkor 50 kamerásat vegyen, nem kell a 64-es feltétlenül. Nagyon sok funkció van benne, a kis színes papíron van egy A4-es oldal, ami végig van nyomtatva, hogy melyik verzió milyen funkciókat tud gyárni a hangon. Ugye minimális oktatás szükséges a végfelhasználó számára, ez neki is időt takarít meg adott esetben, könnyű karban tartani, ez megint csak költséghatékonyságot jelent a végfelhasználó számára, és használhatja a végfelhasználó akár a saját szerverét. Nyilván itt azért, hogy mondjam, legyetek határozottak, és ne egy, nem tudom, egy 8 éves szedetledet akármilyen gépre próbáljátok rá telepíteni. Úgyhogy ezekkel az előnyökkel jár alapvetően az, hogy a Cortex és Vision használ egy végfelhasználó. Sorry, the last one there was advanced network monitoring. This is where we get involved with a lot of companies where they have 10, 20, maybe 100 stores. They have a small system, but they want to monitor those systems by way of health. So are the cameras working, are the hard drives working, are the servers working, is the system overheating, are the systems being rebooted by the staff, shut down, reopened? We can do a lot of that managed service for you, for the end user. Az utolsó előny, ami arról szól, hogy azoknál a végfelhasználóknál, ahol 5-10, akár 100 üzlete vagy objektuma van, egyrészt hálózatba tudják fogni és együtt látni a kamerákat, nyilván nem 200-at egyszerre, mert az követhetetlen, de mondjuk kitenni egy videófalra ki lehet, viszont arról is kap információt a Cortex és felhasználója, hogy adott helyen a kamera vagy a rögzítő szerver milyen állapotban van, tehát az esetleges problémákról központilag tudunk kapni információt. So again, we've tried to make our software packages simple. And I know that there's some software packages out there that are very, very complex. There's 1,000 different licenses, you've got to remember what those licenses are. We've tried to keep it very simple. Megpróbáltuk a szoftver csomagjainkat egyszerűsíteni, és így ezt a 4 fajtát kreáltuk. So we start off with a light option, and that is a bundle of cameras and a server license at a very, very cost-effective price that you would install as a one package license, and that goes up to 48 cameras. Ugye 24 kameráig maximum ekkora rendszert lehet építeni a Light rendszerből. Ez egy nagyon költséghatékony, vagyis olcsó megoldás. Ez a belépő szint. We then have our server packages, which are core, professional, and premium. They are set at 36 cameras, 150, and then completely open. And that's pretty much it. You have your server license, and then your camera licenses, and you're away. Ugye utána jön az, hogy a core, a professional, illetve a premiumhoz szerver licencet kell venni, de ennek megfelelő szintűt, ugye a 36
150 vagy több mint 150 kamerának megfelelő szerverlicenszet, és utána a kameránkénti licenzdíj az azonos mindegyik kapacitású szerver szoftvernél. So that's your light package. It's a one-off license, goes onto your server, and it has everything that you need. A light verzióban tulajdonképpen 4-es, 8-as, tehát 4-esével vannak 24 csomagok, és ez abszolút olcsó, költséghatékony árban. You then have your core package, where you buy your server software, and then you add your licenses, however many cameras that you have, you add your licenses, and that's up to 36 cameras. Ugye 36 kamerás rendszernél akkor szoftvercsomagot kell megvenni a szerverre, és utána ahány kamerára van szükséged, annyiszer kell a kameralicencet megvenni. Professional, it's the same thing, but it takes you up to 150 cameras across multiple servers. A professional verziónál ugyanaz a játék, nyilván magasabb a szerver licensznek az ára, de 150 kameráig vihetem a licenszeket. Then we have our premium software, which is what we use in a lot of our big mining estates, a lot of our big education campuses in America, and that is completely open. You can have as many servers, as many cameras. It's the same camera license for all the servers, so we don't go up in price the bigger the site gets. It's the same camera license. A prémiumnál, ahol 150-nél több kamerát használnak, bányák, egyetemi kampuszok Amerikában, a szerverhez akár több mint 150 licenszet tudsz venni, kameralicenszet, és mindegyik kameralicensz ugyanannyiba kerül. We then have a series of bolt-ons. These are just little packages that you can add on. So we have software migration. So if you decide that when the new software comes along, when you have like Microsoft Office 2013. Az Intellivision 2 megapixeles OHD kamera családból. Egy évvel ezelőtt beszéltünk az 1 megapixeles OHD megérkezéséről. Tavaly év végén megérkeztek a 2 megapixelesek. Ezekről fog a Viktor néhány szóban felvezetőt tartani. Utána pedig az Intellivisionnek a 4 megapixeles, illetve a H265-ös megoldásairól fog tulajdonképpen szerintem akár egy ilyen rövid átszerelés után lendületből kis tájékoztatást tartani, annak érdekében, hogy ez a termékpaletta is ismerté váljon általatok. Köszönöm szépen. Remélem, hogy arra jön mindenki, amit mondok, ha nem, akkor jelzést kérlek szépen. Jó, az elején OHD 2.0, 2 fixet UHD, OHD. Szeretném azt mondani, hogy hatalmas egy újdonság, de nem az. Az OHD csipeknek a fejlesztése egy ideig tart. A Next Chip 2013-2014-ben az első piacképes verzió az 2014-ben jött elő. Már lefejlesztette 2014 végén, gyakorlatilag készen volt a UHD megoldása is. Elnézést, azt tegyek fel a kérdést, hogy tudjuk, mi az, hogy OHD. Mindenki tudja? Ennek örülök. Jó. Aki bátortalan lenne, annak elmondom, hogy coax, illetve UTP-n keresztül videójelentet juttatunk el A pontból B pontból. A legnagyobb érték az, amit az Omig előadásnál is elhangzott, hogy ha már van egy letelepített rendszerem coaxon, és csinálom, föltelepítem a kamerát, lecserélem a rögzítőt, és már is egy HDR-ban illetve a rendszerem van. 2014-ben jött elő az piacképes OHD, de itt még a 720-es verzió. 2015-ben ennek a piaci értékesítése elindult Magyarországon is, és már 2015-ben megjelentek a UHD és OHD, az OHD 2.0-ás eszközök, de elsősorban kamerák. Amikor azt mondhatjuk, hogy jó, egy teljes rendszert le tudok telepíteni, akkor valójában az már nagyon közel van a mai naphoz. Tehát itt a 2015-ös év erős ősszel már a korai félben hallott az, amikor megjelentek nagyobb mennyiségben a UHD és OHD rögzítők.
kicsi áttekintés, a HD 2.0-ról beszélek, ez másra találkoztok vele, ez AHD-H néven fut, a 720p és az AHD-M, az AHD-L pedig felejtsük el, tehát az van 420p az AHD, HD lesz felejtsük szintén el. Utókérdés, miért jó az AHD, illetve miért jó a Full HD felbontás? Ez sokkal szebb a kép, sokkal részletesebb, részletgazdagabb, a képminőség életű, a színek életűbbek, kontrasztosabbak. A költségoldalon közelítem a kérdést. Maga az egy AHD-s eszköz ma egy analóggal összevetve azt kell mondjam, hogy minimális árkülönbség van. Ha most a két minőséget nézem, akkor meg gyakorlatilag nulla az árkülönbség. Ezen már kicsikét túlmentem, de igen, amiért nagyon jó, és nagyon jó, mert ha megvan egy rendszer, nem van telepítve egy régi analóg, fogom a kamerákat, leszedem, a megfelelő helyre elviszem, tehát nem az erdőszélen dobom ki, és fölteszem az AHD kameráimat. Kis túlzással ennyi, természetesen egy rögzítő kell hozzá, hogy a régi rögzítő milliókra szóljon, de ez a kérdés nem, a régi rögzítő nem jó hozzá. Igen, itt az látható, hogy miért nem jó hozzá, tehát magában az AHD megoldás nagyjából úgy néz ki, hogy a kamerában van egy megfeldolgozó egység, ami tartalmaz egy adót. A rögzítőben pedig van egy olyan vevő, ami ezt a jelet átkódolja és megjeleníthetővé teszi, illetve rögzíthetővé teszi. Ha ez a vevő hiányzik, akkor rögzítő nem fogjuk tudni a AHD-jellel. Ami nagyon fontos, tehát ha valakinek van már működő AHD 1.0, az 720p-s rendszere. Az 1.0-ás rögzítő abszolút nem kompatibilis az AHD 2.0-val. Tehát ha az ügyfél azt szeretné, hogy az egyre gyakrabban előforduló kérés, jó, nagyon jó, de nekem Full HD kellene, ott van Full HD a tévé, a Full HD a fényképezőm, a kamerám, a bármi egyet, nem is a cégnél is szeretném, hogy a Full HD legyen a megfigyelő rendszer. Ez nem fog menni, tehát ki kell tenni a rögzítőt is. Igen, ami nagyon szép, nagyon jó, tehát hogyha valamikor a távoli jövőben, vagy a közeli jövőben felmerül annak a kérdések, én szeretném fejleszteni ezt a rendszert, de most nem kell rögzítőt. Igen, az AHD rögzítők képesek analóg kamerák ennek a jeleit kezelni, rögzíteni és a többi. X mennyiségű mikrokamerát is képesek lekezelni. Tehát, hogyha van egy analóg rendszer, a rögzítő már tönkrement, le lehet telepíteni teljes lelkűvalommal egy AHD rögzítőt, és később ennek az ügyfélnek el lehet adni utána a AHD kamerákat is. Jó, technikai részletekben teljesen fölösleges belemennek szerintem, de ha valaki szeretné, akkor előadás után szünet előtt csatolni, szívesen válaszolunk kérdésekre. Weboldalunkon minden egyes apró részlet fent van, erre kollégák majd ügyelnek. Itt tényleg a leglényegesebbek a szokásos 4.8.15 csatornás AHD M3 1.0 2.0-ás, természetesen a 2.0-ás rögzítőkre vonatkozik, a visszafelé kompatibilis a rendszer. Ami fontos, ha nézitek a rögzítőket a nevében, hogy a RE van, annyira lényeges, hogy a 15 képen másodperc a kimeneteken a rögzítésének megjelenítési sebesség. Nem, aki egy kicsit régebb volt abban a szakmában, azt tudja, hogy ez gyakorlati szempontból élőképet tekinthető, még hogyha de is az RT pedig a full frame, tehát a teljes sebesség és szőképes valakinek vonatkozik. Per pillanat még a 8 HDV-t fogadó eszköz nincsen itt, az elkövetkező hónapoknak a munkája lesz, de lesz hamarosan. Most ebben az esetben előfordult ez a tipikus helyzet, amikor beleteszünk 8 darab, mondjuk 3-4 terabájtos nincsen ebben a rögzítőben,
rendszere, a CMS szoftvere nem helyettesít egy szoftver alapú rögzítést, nem helyettesít egy DVR-t. Nagyon szép, nagyon jó távolabbi előzéshez, hegymenedzseléshez, de nagyjából ennyi. Lehet rögzíteni egyebeket vele, de nem vele találták ki. Ami viszont nagyon örülök, hogy megmaradt ez a cloud funkció, mobiltelefonokon való távoli elérés, tehát a CMS szoftvert, a távolról szeretném elérni a rögzítőmet, akkor a CMS-ben nagyon egyszerűen be tudom megdálni. Jó, néhány kérdés, ami felmerült telefonon és egyébként, igen, Full HD, meg lehet számolgatni a pixeleket, tényleg az. Árat említettem, az AHD 1.0-hoz képest az AHD 2.0-ás eszközökön 25%-kal drágábbak jelen pillanatban. Ahogy ismerjük a piac mozgását, azért az évek, hónapok előre haladtával az idők vélhetően közelíteni fog egymáshoz. Abszolút éppen ez is ugyanúgy működik, mint az AHD 1.0. Coaxon 500 méter a hivatalos távolság. Ezt azért némi biztonsági ráhágással kezeljük, tehát ne centízzük, hogy az 510 méter az még belefér, nem fér bele. Hivatalos érték az 500, jobb, ha ezen belül vagyunk. Igen, ha már szó volt 4K-s felbontású eszközökről, még nincsen. AHD-ban még nincsen 4K-s eszköz, várható. Per pillanat fejleszti a Next Chip, még egyelőre csak azt jelentették, hogy tavaly novemberben fejlesztünk. Azt, hogy kidobták, ez még nincsen papíron, illetve online sem. És hogy egyáltalán piacra dobtál, akkor is még elég sok hónap, amíg az első gyártók megjelennek ezekkel az eszközökkel. Jó. Ez csak egy rövid összefoglaló, amit eddig mondtam, az időrövidsége, hogy ezt most kihagynám. Fantázia-egyként a H265 és a 4 megapixelt adtuk neki. Miért is ez? Most röviden. A H265-öt azért kezdték el az elmúlt évben csúnya angol szóval élve hype-olni, mert hogy ezt teszi, a cél az volt vele, hogy a 4K-s, illetve pontosabban a 8K-s képanyagot költséghatékony módon A-pontból B-pontba el tudják juttatni. Ami ugye elméletileg azt jelenti, hogy jóval kisebb fájlméret mellett megkapom ugyanazt, illetve jobb minőségű képet, amit ma jelenleg el tudok érni. Hogy ez mennyire valósult meg, ez egy kicsit erről később. Igen, tehát a hivatalos adatok ezek. Tehát a fejlesztők nagyjából ezt dobták ki, hogy H264-es tömörítéshez képest a H265-tel ezt tudták elérni. Ennyire csak tudták lecsökkenteni a fájlméretet. Ennek megmondom őszintén, amikor még csak úgy nézelődtem, hogy mi is az a H265 teszik, hogy visszák, hogy mit lehet vele kezdeni. Tényleg nagyon örültem, mert ugye elméletileg ez azt jelenteni, hogy mobiltelefonra egy videómegfigyelő rendszerről sokkal jobb minőségű képeket tudok elküldeni, megjeleníteni. A hálózati terhelés sem csökken, és egy adott mennyiségű tárhelyre jóval több képet tudok rögzíteni. Jó, nem menjünk bele ilyen apróságokba, hogy igen, tehát ezt kódolni kell, dekódolni kell, ehhez vas kell és a többi. De tényleg örültem. Van egy áttörés, most már tényleg jó, mert a Full HD ennél nagyobb felbontás jött a 4K elnézést a kifejezésre volt a szájba, de
Az igazság, hogy amikor megérkeztek az első eszközök, és nem feltételezve azt, hogy a H260 fejlesztői át akarnak minket várni, és megadva annak a lehetőségét, hogy mondjuk úgy, hogy a képminőség érdekében a gyártó bizonyos értékeket nem mondjuk úgy szabadon kezelt. A gyakorlati eredmény az volt, hogy a hálózati termelés az jó esetben 20%-kal lett kevesebb. Ez egy átlagos érték. A tárhelyi elhagyolható mértékben csökkent. Itt néhány százalékról beszélünk, tehát ez gyakorlati szempontból nulla. Ami tényleg változott, egy H265-ös kamerának a képe szubjektív vagyok, sokkal jobb. Tehát az élek sokkal jobban kijönnek, a színűség nagyságrendekkel jobb, mint egy H264-es vagy egy régebbi típusú esetében. De ez a szubjektív része. Ezt már viszont tényleg nagyon szép képe van. Viszont az összes többi, amit ígértek, tehát csökken a sávszélesség, csökken a tárhelyén, na ez a része, hogy nem jön be. Ennek ellenére mi úgy gondoljuk, hogy a H265 valamilyen szinten a jövő, tehát már vannak és lesznek eszközök, amik ebben a közelítéssel is működnek. Most tényleg a technikai részletek is belemennem, de az ismert kamera formátumok és megoldásokkal érünk, de mondjuk már így lényegről X-et mellé raktak a gyártók, meg örülünk neki. És a H265 mint opció benne van. Ha akarunk H264-et, aztán akarunk H265-öt. Omnit kompatibilisek, ezt mondjuk az esetek 99%-ában tényleg volna omnit kompatibilisek. A Patexis-sel is egyenlős kevés leteszteltem kamerákkal, ezek közül egyik másik nem volt képes omnittal kommunikálni, de rajta is igen. De hogyha most az a kérés, hogy omnit is legyen, és X eszköz, nem van, hogy felesztes megmondani, és megmondani. Háromdoki rögzítő, Hertinak 4-es 8-as, az aminek tárolban, és folyamatában jönnek a 16-as, 24-es, 32-es rögzítők, szintén 2-4-8 Winchester. Ami fontos, kizárólag HDMI kimenete van, aminek az örülök, mert nyilván a felmondása azért nem lesz, és igen, 4K-s a HDMI kimenete. Jó, rövid összefoglalás. Csökkent a tárgya igény? Nem. Gyakorlatilag nem. Csökkentett a áldozati terhelést? Minimálisan. Szebb képet ígértek először. Tényleg szebb a képe. Az ár gyakorlatilag 5%-os különbség egy H265-es és egy H264-es Intellivision eszköz között. Minimális. Képességeiben ugyanaz, illetve jobb. Ha most a jövőt tekintem, most ezen még módosíthatunk, változtathatunk, fölvel, frissülhet és a többi, mert akár be is az, amit a H265 fejlesztő ígértek, akkor szerintem elmondjuk, hogy árkülönbség és egy jó befektetés. Van egy IK-s H265-es kamera, jelen pillanatban nincs. Tehát akinek van H2 kamerája, ő H264-jel dolgozik jelenleg. Messze fejlesztések vannak, de azért az jövő kérdése van, de lesz, akkor eltűnünk, hogy van. Jó. Ez csak egy rövid összefoglalás szerintem minden. Mondtam, ide vegyeim vannak. Jó, ismétlek. Kisebb hálózati terheléssel igen, de jobb, ha nem számoljuk. Kisebb tárhelyi, biztosan számoljuk. Tehát minden nagyobb felbontású kamera, igen, ajánlatban, tervezésnél 3 terabájt, 4 terabájt, 6 terabájt és nincs ezt számolni, de muszáj. Azért, igen, a képszer, illetve per pillanat
Ez a szubjektív véleményem, ez utolsó, ami biztosan mellette szól. És azt hiszem, hogy részemben ennyit. Köszönöm szépen.